Te háromcsöcső geci. Cinege, te háromcsöcső geci. Jó, mondd meg. Cinege levágom a középső lábúj körben. Mondd meg. Levágom Jó, te háromcsöcső geci. Cseccsbimbódat. Hogy mondtad? Cseccsbimbó, vagy mit mondtad az előbb? Gigi-de. Cseccsbimbód. Levágom a cseccsbimbódat. Nem lesz cseccsbombód. Jó, ez már szar. Nem lesz cseccsbimbód. Nem lesz. Levágom a cseccsbimbód. Levágom kanállal. Nem lesz többé. Levágom. Levágom torbetéttel. Hé, ki átsz a fejte, 3 csöcsbimbó. 3 csöcsbimbó, jó geci. Te, sajtis túróból van. Hát te nagyon okos vagy, geci. Sajt is túróból van, azt mondja. Na. 3 csöcsbimbó segítször. Te ne rögj, fogatlan Matyi. Jó, megmondod. Fogas. Fogas kérdés. Fogas kérdés. Pohár, te pohár alakú. Jó, te pohárfejű. Te szájnyílás. Te vagina fejű. Jó van, te kotonszájú. Te 3 bimbó. 3 csöcső geci. Itt vagy csöcsbimbós, itt vagy. Levágom a Gigi-det. Levágom a jobb szélső Gigi-de. Nem lesz széle. Kismami. Cinege. Cinege, Ha? lesz a Gigi-m. Te lesz ez én Gigi-kém. Te csöcsbimbó. Te pohár. Cinege. Hol van a harmadik csöcsbimbód? Cinege. Hol van a harmadik csöcsbimbód? Pont a herén. Na, Cineget találtam már vart.